Sziasztok! A mai videóban ezt a gyönyörű szép harangot fogjuk elkészíteni. Hogyha úgy gondoljátok, hogy tetszik nektek és szeretnétek velem együtt megcsinálni, akkor gyere és tarts velem! Kezdjünk is hozzá, amire biztos, hogy szükségünk lesz, horgolócérna. Én most azért hoztam 2, mert nekem ez, mint láthatjátok, nagyon-nagyon vékony, és ebből azért nem lehet olyan szépet alkotni, ezért én ezt most duplán fogom venni, és ehhez hoztam egy 1,25-ös horgolótűt, de lehet, hogy ehhez 2-est fogok használni, mivel hogy duplán vettem a vékony tűvet. Akkor 2 mm-es horgolótűt hoztam hozzá, hogy ugye most kicseréltem, és én korábban készítettem egy ilyen formát, ami harang kikeményítéséhez használtam, meglátjuk, hogy most jó lesz hozzá, de elméletileg lehet kapni ilyen szilofon, vagy minek hívják ezeket, ilyen poliakril formákat. Na szóval, kezdjünk is hozzá. A kezdésünk az lesz, hogy most én összefogom ezt a 2-t, ez ne zavarjon meg titeket, mondjuk tegyük fel, hogy ez egy fonál, és 8 darab láncszemet fogunk készíteni. Ránagyítok, hogy jól látszódjon. Ezt a 8 láncszemet összekapcsoljuk az elejét a hátuljával. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8. Így. És ezután az elejét összekapcsolom a hátuljával. Majd, ha meg vagyok ezzel, egy kúszószemmel fogjuk összekapcsolni, emelek felfelé 3 darab láncszemet. Így, és készíteni fogok még 17 darab egyráhajtásos pálcát a ringen belül, a körön belül. 3, 4, összesen 18 darab egyráhajtásos pálcánknak kell lenni, és közben lefogom ezt a fonalat, és elvezetem, hogy ez már nekem itt ne legyen útba, és ezzel egyúttal rögtön el is van dolgozva a fonalam. Nézzük, mennyire járunk. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, még 5 darab kell. 1, 2, 3, 4 és 5. Összekapcsolom az elejét a hátuljával. Így. Hoppá. Még egyszer. És ezután emelek felfelé 3 darab láncszemet. Vagyis pontosabban 3-at, ez az első egyráhajtásos pálcánk lesz, ennek a tetejére emelek még egyet, és minden egyes szembe, láncszembe készíteni fogok egy egyráhajtásos pálcát plusz egy láncszemet. És így haladok sorba a körbe teljesen, egy egyráhajtásos, egy láncszem. Egy egyráhajtásos, egy láncszem. Összesen ugye marad a 18 darab egyráhajtásos pálca, de a tetején lesz nekünk egy láncszem emelésünk. Jó, ezzel most én körbe megyek, és utána megmutatom. Végére értem a sornak, ne felejtsük el az egy láncszem emelést, összekötöm az elejét a hátuljával. Itt is ne felejtsük el, hogy az 1, 2, harmadik láncszembe kell kapcsolni, nem a negyedikbe, egy láncszemünk van ott a 2 között. Szóval a harmadik láncszemmel kapcsolom össze egy kúszószemmel. Emelek felfelé 3 darab láncszemet, ez lesz ugye az egyráhajtásosunk, és itt most 2 darab láncszem lesz a plusz emelésünk, és
jönnek úgy szintén az egyráhajtásos pálcák az egyráhajtásos pálca tetejébe. 2 közt 2 darab láncszem, és jön a következő a tetejébe megint. 2 darab láncszem, 2 darab láncszem, és megint jön az emelés a tetejébe. Megint 2 láncszem, és megint emelés. És így folytatom tovább, amíg a sor végéhez nem érek. Végére értünk a sornak, és most pedig megint összekötjük, ugye az 1-2 harmadikban ne felejtsük el, hogy itt most 2 darab láncszem van az egyráhajtásos pálcák között. Így. Jelenleg így nézünk ki, és most emelünk felfelé megint 3 darab láncszemet, és most nem lesz plusz emelés, hanem a sorok közti részbe 2 darab egyráhajtásos pálca fog készülni, a teteje részbe, ide pedig 1 darab egyráhajtásos pálca fog készülni. A 2 közti részben megint egy ráhajtásos pálca, 1, 2, ebbe a részbe megint 1 darab egyráhajtásos pálca fog készülni. Szóval a lényeg az, hogy kitöltjük a sorközöket minden egyes részbe ide, ezekben a nagyobb részekben 2 darab egyráhajtásos pálca fog készülni. Körbe megyek és jövök vissza. Végére értem a sornak, és most összekapcsoljuk az elejét a hátuljával. Ugye ne felejtsük el, hogy megint a harmadik láncszembe kapcsolunk. Most emelünk felfelé 3 darab láncszemet, és itt még pluszban még 2 darab láncszemet fogunk emelni. Megkeressük azt a szemet, ami itt e fölött van, és ide készítünk először 1 darab egyráhajtásos pálcát, majd emelünk felfelé 2 darab láncszemet, és megint megyünk a következőbe, ami megint ez fölött van, vagyis a harmadik láncszembe lépünk tovább. Ezután jönni fog nekünk ide, ebbe, a mellette lévőbe 1 darab egyráhajtásos, megint 1 darab egyráhajtásos, és megint 1 darab, szóval 4 darab egyráhajtásos pálcánk lesz itt egymás mellett. Így. Ezután jönni fog 5 darab láncszem, 1, 2, na, 1, 2, 3, 4, 5, és megkeressük megint csak a harmadik láncszemet, vagyis ugyanígy ebbe 1 darab egyráhajtásos, és mellette még pluszba megint 3 darab egyráhajtásos. 2, összesen 4 lesz egymás mellett. 3 és 4. És innentől megint jön ugyanez, csak 3 kocka lesz, szóval 2 darab láncszem. 1, 2, megkeresem megint ezt a szemet, de jön 1 darab egyráhajtásos, megint 2 láncszem, megkeresem a következő szemet, és megint jön 2 darab láncszem, és megkeresem a következőt. Vagyis 3 láncszemmel megyek utána. Jön mellé megint 3 darab egyráhajtásos. Ugyanúgy, ahogy az előbb. Mindjárt mutatom. És jön megint 5 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5. Kihagyok 2-t, a harmadik láncszembe egy 1 darab egyráhajtásos pálcával lehurkolom. Jön mellé még 3 darab egyráhajtásos, 1, 2, 3, így, és megint jön 2 láncszem, megkeresem megint ezt a részt, megint jön 2 láncszem, megint jön a következő rész, amit megkeresek, megint jön 2 láncszem, és megint megkeresem az egyráhajtásos pálca fölötti részt. Jön mellé még 3 darab egyráhajtásos, 3 és 4, 5 darab láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, majd megint megkeresem a harmadikat, jön mellé még 3 darab egyráhajtásos,
jön 2 darab láncszem, és jön mellé még ide ebbe egy darab egyráhajtásos. A végéhez érve emelek felfelé még 2 darab láncszemet, és utána összekötöm az elejét a végével a harmadik láncszemmel. 1, 2, 3. És mindjárt mutatom, hogy nézzünk most ki. Szóval, hogyha jól csináltátok, és alatta visszajöttünk a 18 darab egyráhajtásos pálcához itt, és ezeket töltöttük ki. Úgyhogy itt nagyon-nagyon figyeljetek oda, és számoljátok a sorokat. Az egyráhajtásos pálcák itt mindig 18 lesz. Itt fölül pedig ugye 3-szor ugyanannyi, mert hogy egyet teszünk bele, 2 pedig mellé. És úgy fogtok kijönni szépen a végére, hogy itt 3, itt 1, itt 3, itt 1, itt 3, és így tovább. Szóval ennyi, így fog kinézni a következő sorunk. A következő sorban emelünk felfelé megint 5 darab láncszemet, 1, 2, 3, és pluszba a tetejére még rá 2-t. Mi készítünk egy darab egyráhajtásos pálcát ennek a tetejébe. Így a mellette lévőbe 2 darab egyráhajtásos pálca jön. 1, 2, és az utána lévő egyráhajtásos pálcának a tetejébe megint jön egy darab egyráhajtásos pálca, és most pedig 6 darab láncszem fog jönni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ezt lehurkolom ide, és csak egy sima, egyszerű, rövid pálcás hurkolással majd megint jön 6 darab láncszem. 3, 4, 5, 6, amelyet ide fogok lehorgolni egy darab egyráhajtásos pálcával, így. Ezután jön mellé megint 2 darab egyráhajtásos pálca, 1, 2, és a tetejébe megint csak egy darab egyráhajtásos pálca. Mindjárt mutatom. Ez lesz nekünk egy ilyen rész, amit folyamatosan ismételni fogunk. Most jön 2 darab láncszem, és ezt belehurkolom ide ennek a tetejébe. Ugye így kezdtük az elejét. 2 darab láncszem, vagyis 3 láncszem, egy hurok, és itt utána jött. Ugye innentől kezdve megint ugyanaz minden. Jön ide mellé 2 darab egyráhajtásos pálca. A tetejébe megint jön egy darab egyráhajtásos pálca. Így jön 6 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Azt lehurkolom ide az 5 láncszemesbe. És megint jön 6 darab láncszem, amit pedig lehurkolok ide. Mellette lévőbe jön 2 darab egyráhajtásos, 1, 2, bele a lukba, majd egy a tetejébe. 2 darab láncszem, és a mellette lévőbe egy darab egyráhajtásos. És így megyek a végéig, amíg a harmadik részt is megcsinálom. És utána jövök vissza. Jó, és most összekapcsolom az elejét a hátuljával a harmadik láncszemben. Így. Emelek felfelé 3 darab láncszemet, és ugyanebbe a lukba készíteni fogok még 2 darab egyráhajtásos pálcát, és a negyedik, vagyis hát ide az első láncszembe, ugye ez lesz a negyedik egyráhajtásos pálcánk. Ezután készítek felfelé 7 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Az elsőt lehurkolom ide, csak így ide a tőhöz. A másodikat, ez egy rövid pálca lesz itt középen, és a harmadikat megint lehurkolom ide teljesen a tőhöz, és jön 7 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És ugyanazt fogom csinálni. Ide teszek egy darab egyráhajtásos pálcát, a középrészbe 2 darab egyráhajtásos pálcát, és az utolsó részbe pedig újabb egyráhajtásos pálcát. 7 darab láncszem, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jelenleg így néz ki,
ide tettük be ezt a részt, innen indultunk el, és ide fogunk a végéhez érni. Ezt én végigcsinálom, és utána folytatjuk tovább. Végére értem, elkészítettem a 7 darab láncszemet, és most összekapcsolódunk a harmadik láncszembe, ide. Egy kúszószemmel. Ezután emelünk felfelé 3 darab láncszemet, ezután emelünk rajta még 2 darab láncszemet, és ezt ide fogjuk lehurkolni egy darab egyrehajtásos pálcával. Majd az első vonalra készíteni fogunk még 3 darab egyrehajtásos pálcát, és utána megint 7 darab láncszemmel fogjuk összekapcsolni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ezt lehurkolom ide középre. Megint jön 7 darab láncszem, 2, 4, 5, 6, 7, és ugyanígy a másik oldalra is készíteni fogunk még 3 darab egyrehajtásos pálcát. 1, 2 és 3. És a negyediket pedig ebbe az egyráhajtásos. Jó, és ide jön egy egyráhajtásos pálca. Ennek a tetejébe. Majd jön 2 láncszem, és ide átjövök a túloldalra. És ide is jön egy darab egyráhajtásos pálca. Majd ide lentre megint 3 darab egyráhajtásos. Innentől ez megint ugyanúgy teljesen egyforma a másikkal. 7 darab láncszem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Majd lehurkolom ide a középsőbe egy sima, egyszerű, rövid pálcával. És így megyek körbe egészen addig, amíg vissza nem jövök ide. Most jelenleg ugye így nézünk ki. Itt egy ilyen virágszerűség fog kialakulni. Elkészítem és jövök vissza. Végére értem a sornak, és most összekapcsoljuk megint a harmadik láncszemmel. Így. Emelek felfelé 3 darab láncszemet, majd még plusz 2-t, és átkapcsolódom ide egy darab egyráhajtásos pálcával. Így. Ezután emelek felfelé 2 darab láncszemet, és átjövök ide. Erre a részre készíteni fogok még 3 darab egyráhajtásos pálcát. 3 plusz 3 láncszemmel átcsatlakozom a következő részre, és ott is 3 darab egyráhajtásos pálcát fogok készíteni. 2, 3, és a negyedik egyráhajtásos, pillanat, 3, így, és a negyedik egyráhajtásos pálcánkat pedig ide fogjuk készíteni. Így. Ezután jön megint 2 darab láncszám, belecsatlakozom ide, és megint jön 2 darab láncszám, és belecsatlakozom a mellette lévőbe. Megint jön 2 darab láncszám, és átjövök ide, és utána ezen a vonalon megint 3 darab egyráhajtásos pálca. 1, 2 és 3. És így megyünk sorba. Lényegében visszatérünk a kezdeti ponthoz, amikor itt 3 darab volt, itt 4, itt 3, itt 4, és így tovább. És itt megint ugye 3 láncszemmel kötjük össze a 2 oldalt, és így megyünk körbe, teljesen amíg a végéhez nem érünk. Végéhez értem a sorral, és most pedig összekapcsoljuk megint az elejét a hátuljával, ugye 2 darab láncszemmel. 1-2 a harmadik láncszembe csatlakozunk, ide, egy kúszószemmel. Jó, emelek felfelé 3 darab láncszemet, és ugyanígy, ahogy itt annó csináltam, most fel fogjuk tölteni ezeket a sorokat.
3 darab egyráhajtásos pálca jön mindig a középpontba. Mindjárt megmutatom, mit jelent, hogy középpont. Ide középre 3 darab egyráhajtásos pálca, szóval ez jelenti a középpont. Itt is a középpont, és itt is a középpont. Ide mindig 3 egyráhajtásos, a két oldalt mellette lévőbe, az egyráhajtásos tetejébe is jön 1 darab, szóval eddig 3, 1, ide mellé jön 2, 1, 2, ennek a tetejébe mindegyikbe 1 darab, 1, következőben megint 1, következőben megint 1, és a következőben megint 1, aztán jön megint 2 darab egyráhajtásos a mellette lévőbe. Itt ez már ugye, nem, bocsánat, ide 3, mert ez a 2 közti rész. Ide 3 darab egyráhajtásos, és megint jönnek az egyráhajtásosok az egyráhajtásos tetejébe. Itt mindegyikbe csak egyet, és most fog jönni megint az a rész, amit az előbb mondtam, hogy a középrészben 3, itt a két szélebe pedig 2, 2. Szóval most akkor ide még 1 darab, mindjárt mutatom, hogy nézünk ki, és jön a 3-as rész, ez a 3-as rész. Itt, ugye most ide beraktuk ezt az elsőt, középre bejön 2, 1, 2, mellé az egyráhajtásosba jön 1 darab, és a középső részbe pedig 3 darabot fogunk tenni. Ide 3, 1, 2, 3. A szélébe megint 1-et rakunk, ide, a tetejébe, ugye, és megint mellé, megint jön 2. És innentől kezdve a folyamat teljesen ugyanaz, mint az elejétől, hogy az egyráhajtásos pálcák tetejébe 1 darab jön, ide a 2 közti részbe, ugye ez volt a 2 közti rész, ide 3 darab jön, ide megint mindegyiknek a tetejébe, aztán jön a köztes rész, ide 2, 1, 3, 1, 2, és végül így megyünk körbe teljesen, amíg ide a végéhez nem érünk. Ezt körbehorgolom, és jövök vissza. Végéhez értem a sornak, és most megint összekötöm az elejét a hátuljával, és innentől kezdve elkezdjük kialakítani ennek a harangnak az alsó részét. Emelek felfelé 5 darab láncszemet, 2, 3, 4, 5, és megkeresem a tőtől számított harmadik láncszemet. Ugye megint most vissza fogunk menni oda, hogy a kezdeti pont volt is, 1, 2, 3, ide le fogom hurkolni. Aztán megint emelek felfelé 5 darab láncszemet, 1, 2, 3, 4, 5, és megint az 1, 2, harmadikba lehurkolom. Megint 5, 1, 2, 3, 4, 5, és a harmadikba megint 1, 2, harmadikba lehurkolom. És így megyek körbe teljesen addig, amíg a legvégéhez nem érek, és mindenhol ezeket az 5-ös láncszemeket csinálom, és a legvégén itt 5 láncszemmel fogunk befejezni, amit majd ide fogunk lehurkolni. Körbe megyek, és utána jövök vissza. Végére értem a sornak, és itt az utolsó számnél, hogy középről jöjjünk ki, megint meg fogjuk felezni ezt a láncszemsort. Szóval készítek 2 darab láncszemet, majd ide belecsatlakozom egy egyráhajtásos pálcával. És ahogy összekapcsolom, és elkészítem az egyráhajtásos pálcát, a végére egy 5 láncszemes hurok fog kijönni, vagyis hát egy ilyen láncszemsor. És innentől ugyanazt fogom csinálni, úgy szintén 5 darab láncszemet emelek felfelé, behurkolok középre. Megint 5-öt, 1, 2, 4, 5, és behurkolok középre. És így megyek körbe teljesen az utolsó hurokig, amikor ide megint majd úgy fogjuk összekapcsolni, hogy 2 darab láncszem, és egy egyráhajtásos pálca ennek a közepével. Végéhez értem a sornak, és ugye itt mondtam, hogy ennél a résznél itt van ez a furcsa összekapcsolás, hogy itt meg itt még hiányos. Szóval ide én most készítek 2 darab láncszemet, így, és hogy ebbe a részbe ide össze tudjam kapcsolni, ide, ebbe kell kapcsolnom. Szóval, hogy ebbe a részbe ide tudjam kapcsolni, és középre jöjjek ki, ide fogok hurkolni, ide lentre. És így fog kijönni a teljes sor, nézzétek csak. Oké, és most megint 5 láncszemmel kezdünk, 3, 4, 5, és belecsatlakozom ide.
és megint így megyek körbe 5 láncszemenként. 1, 2, 3, 4, 5, jön a következő. És megint 1, 2, 3, 4, 5, és ezt a teljes sort megint körbe horgolom, és a legvégén, pillanat, a legvégén belecsatlakozom ide, majd megint ugye, hogyha ide visszajövök, ahonnan itt kezdtem. A legvégén ide fogok belecsatlakozni, hogy innen elkezdem, 2 láncszem, és ide fogok rácsatlakozni, de ezt visszajövök, és úgyis megmutatom. Jó, körbeértem ezt a sort, és most ugye megint itt van ez a furcsa rész, úgyhogy emelek felfelé 2 darab láncszemet, és ide, ahol az előbb befejeztük, ide lehurkolom, hogy meglegyen a teljes sor. Így. És most megint emelek felfelé 4, 5 darab láncemet, és ezt már ide fogom belehurkolni. Ez lesz az utolsó sor, ezt pedig ide fogjuk lehurkolni az utolsó egyrehajtásos pálcát, és utána jön a végminta ennek az egésznek. Beértem az utolsó részhez, és most, hogy lekapcsoljuk az elejét a hátuljával, készítek felfelé 2 darab láncemet, 1 darab egyrehajtásos pálcával belekapaszkodom ide, és összekapcsolom az elejét a hátuljával, és jelenleg így néz ki ez a kis harang, de ide még alulra jönni fog a befejező rész, és utána fog jönni a keményítése. A következő szakaszban ki fogjuk tölteni ezt a belső részt, szóval itt most emelni fogok felfelé 1, 2, 4 darab láncszemet, majd készítek egy 2 ráhajtásos pálcát, és még egyet. Szóval ide 3 darab 2 ráhajtásos pálcánk lesz ugye a kezdeti ponttal együtt, és utána pedig még egy ráhajtásos pálcát. Itt a következőbe egyszerűen csak lehurkolom. Jövök ide, 1 darab 1 ráhajtásos pálcával kezdünk, 6 darab 2 ráhajtásos, jaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, és megint egy egyráhajtásos. Az egyráhajtásos után pedig lehurkolunk megint ide. És ugyanez a folyamat folytatódik. Egy egyráhajtásos, 6 darab 2 ráhajtásos egymás mellé, kettő, 3, 4, 5, 6, és 1 darab egyrehajtásos. Ide. És megint lehurkolunk. Így megyünk körbe teljesen a végéig, itt pedig 1 darab egyráhajtásos, végig megyek, és utána jövök, mutatom, hogy kell. Végére értem a sornak, lehurkoltam az utolsó előtti huroknál ezt a részt, és most pedig jön ide 1 darab egyráhajtásos pálca, és a legvégén még 2 darab, 2 ráhajtásos pálca jön ide. 1, 2 és 3 darab 2 ráhajtásos pálca. Így ezen az oldalon is ugyanaz lesz, mint az összes többin.
összekapcsolom az elejét a hátuljával a harmadik láncszembe. És most pedig egy olyan érdekes dolgot fogunk csinálni, hogy ezt a kis harangot még mielőtt csak ezzel megint megszenvedek. Szóval ezt én most itt elvágom, és ezzel végeztünk is. Ha nem szeretnétek díszíteni, akkor marad ez a forma. Ha pedig díszíteni szeretnétek, akkor még maradjatok egy picit, mert hoztam egy ezüst színű szalagot, és én most ezzel fogom díszíteni. Először a legaljával kezdem, mert az a legkönnyebb. Szóval teszek egy hurkot a tűre, hogyha épp nem válik szét nekem teljesen ez a fonál. Így. Megfogom az alját, és ott, ahol abba hagytam, egy picikét arrébb megyek ide, belejövök egy sima, egyszerű rövid pálcával. Egy picikét formázni fogunk rajta, hogy csúcsosra lehessen kikeményíteni, és megyünk sima rövid pálcákkal. 1, 2, 3. A negyedik szemnél, itt a negyediknél fölmegyek 3-at, és visszajövök megint ugyanide, még egyet, 1, és megyek tovább. 1, 2, 3, és megint 4. És nézzétek, ezzel ezt fogjuk elérni, hogy be tudjuk csúcsosítani a szélét. Ide az 5. láncszembe, amivel nem tudunk foglalkozni, ide csak egy kúszószemet fogunk tenni, mert igazából ez nem lényeges. És most megint megyek 4-et. 1, 2, 3, 4, 3 láncszem. Ugyanide visszahurkolok, és megint 1, 2, 3, 3, és 4. Jó, az 5. pedig megint kúszószemmel hurkolom. Így fog kinézni. Így megyek körbe, teljesen, amíg a végéhez nem érek, és amikor ide visszaérek, ugye itt fogom lehurkolni, akkor megmutatom, még díszíteni fogjuk ezt a sort is, és díszíteni fogjuk ezt a sort is. Mindjárt jövök vissza, és akkor mutatom. Oké, elkészültem a sorral. Így. Szerintem nagyon szép, főleg majd akkor lesz nagyon szép, amikor már teljesen elkészül a keményítés után. És most jöjjön a sorközi díszítés, ami pedig egy érdekes technikával fog készülni. Szóval ugyanúgy hurkot teszek a tűre, így, és megkeresem azt, ahonnan, hát érdemes azt megkeresni, ahonnan ezzel indult, akkor valószínű, hogy ez lesz a hátulja. Belehurkolok ide, ugye a 2 közé, jó, szóval belejöttem ide középre, és ráhurkolok, minthogyha egy sima rövid pálca lenne. Így. És ezután magam elé veszem, hát itt belelógnak ezek a bigyók, magam elé veszem a szemeket, itt egymás után jönnek a szemek, és belehurkolok az előtte lévőbe. És készítek rá megint egy láncszemet. Aztán belehurkolok az előtte lévőbe. És lényegében így visszafelé haladva elkészítem a teljes díszsort. Oké. Még. És addig haladok ezzel így körbe, szóval alulról belehurkolok, olyan, mint hogyha alulról készítenék neki rövid pálcasort. Így. És addig horgolok így körbe teljesen, amíg vissza nem érkezem ehhez a szemhez. Ide. Itt látható, ez így komplett díszített sor.
És ugyanezt a technikát fogom ennél a sornál is alkalmazni. Szóval itt egy sor, és itt fönt ugyanígy egy sor. Ezt a két sort most elkészítem, és utána jövök vissza. Elkészültem a díszítéssel, és a két sorral teljesen. Szerintem nagyon-nagyon szépen kiemeli, egészen ilyen kis szép szoknyás lett tőle a harangunk. És igazából készítettem alufóliából egy nagyobb harang alapot, mert ami nekem volt, arra megmondom őszintén, hogy nem sok esélyt láttam, hogy én rá fogom tudni húzni ezt a harangot, de még így is úgy érzem, hogy még ez is kicsi lett, úgyhogy lehet, hogy ezen is kicsit még alakítani kell. Ezt úgy tudjátok megcsinálni, hogy 3 darab A4-es papírt összehajtottam ide föntre, majd 3 darabot ide lentre, külön 1, 2, 3, és utána, mint láthatjátok, itt ki is lóg a kartonpapír, utána ráhúztam egy alufóliát. És utána az alufóliával picit így megformázgatom, és most bele fogjuk mártani a ragasztóba, a szokásos módon. Pici ragasztó. Úgy. És egy csepp vizecske. Tényleg csak egy kis csepp. És ugye a szokásos módon ezt én most itt teljesen elhigítom, amikor majd látom, hogy már az alján nincs letapadva a ragasztó, akkor mehet bele. És utána jönnek a gombostűk. A gombostűvel pedig teljesen formájára fogjuk nyomkodni. Nem kell, hogy nagyon erőteljesen be legyen törve neki itt ez a rész, hanem kicsit inkább ilyen ívesen menjen szét. Ahogy látom, kezd talán egész szépen felhigulni, még egy picit a másik irányba is. Nem az igazi. Jó, igazából ezt a ragasztót majd úgyis fel fogja venni, amikor belenyomkodom, de azért még egy picikét. Hát akkor meg nagyon-nagyon vizes lesz. Jó, az aljáról feljött, akkor az azt jelenti, hogy össze van higítva. Most ezt teljesen belenyomkodom. Ez a vastagsága ennek a fonának körülbelül egy olyasmi vastag, mint egy katánia. Úgyhogy azért picit vastagabb sikeredett, és szerintem most megint pont annyit raktam bele. Igen, pontosan 1 grammnyi sem jött vissza belőle. Úgyhogy még az is lehet, hogy nem is lesz rá elég ez a keményítő, akkor maximum kívülről még egyszer rá fogok keményíteni. Úgy érzem, mindenhol elegendően nedves, látszik rajta, hogy kicsit így össze is van esve. És most ráhúzom erre a formára. Így. Megpróbálom picit úgy mutatni, hogy látszódjon. Szóval ráhúzom erre a formára, és amennyire csak lehet, nem egyenletes ez a forma, sajnos azért nem jók ezek a házilag gyártott formák, mert azért azok az igazi formák, amiket lehet kapni mindenféle ilyen méteráruboltban, vagy nem is tudom igazából ezeket a formákat hol lehet kapni. Nálunk itt, megmondom őszintén, egy olyan boltban, mint az Obi otthon. Egy olyan boltba lehetett kapni, de jelenleg most egyáltalán nincs már. Elhordták az emberkék, úgy tűnik. Szóval egyesével először is lehúzom, amennyire csak tudom. Fontos, hogy ezek a virágminták, ezek, amik itt vannak, ezek nagyon szépen kisimuljanak, hogy tényleg látszódjon, hogy az egy szép virágminta szeretne lenni. Szóval azt a részt ott mindenképp le fogom egyszer tűzni. Így. Igazából több helyen is lehet ezt letűzni. Az a jó, hogyha nagyon-nagyon szépen ki van simulva. És utána még ugye a körmünkkel tudjuk ezt formálni mi magunk is, hogy nagyon szépen beálljon. Oké, most átmegyünk a túloldalra. Ott is ugyanezt megismételjük. Látszik nagyjából, hogy hol van a peremrész. Így.
Oké, és megyünk a harmadik oldalra. Itt is volt egy szép virág. Virágnak hívom, de igazából nem is tudom, ezt milyen mintának hívják, mert ezt többször láttam például halálfejnek is. Na, most annyira kemény a papírom, hogy bele is hajlott a tű. Na szóval, ide jöhet még egy. Oké, és ide mellé nyugodtan beleszúrhatunk még egyet, ez így szépen bele is ment. És igazából itt, hát akár közte is le lehet tűzni, hogy ne húzza fel egyik oldal a másik oldalt. Itt ezeknél, ahol vannak ezek a hármas négyzetek, tudjátok, ez a 3 négyzet, ott is le lehet húzni egyenesre. Oké. És ezután pedig érdemes ezeket húzogatni. Itt vannak a mintánknak ezek a csúcsai, és azokat a mintarészeket kihúzni. Ugye veszek ki egy kicsit több forgolótűt. Így. És akkor megfogom ezt az egy darabot, és ezt így kihúzom teljesen ennek a mintának a szélére. Utána átmegyek a másikhoz, azt is teljesen kihúzom a szélére. Így. Aztán jövök tovább a harmadikhoz, és igazából mindegyiket itt a csúcsnál kihúzom. A negyedikhez. Jó, és így megyek sorba. Hogyha lefelé hajlik a mintátok, mármint a sablonotok, mint nekem, ugye mutatom mi a trükk. Szóval látjátok, itt nincs jelenleg épp luk. Itt ilyen, nem tudom mennyire látszik, szóval itt ott nincs kitömve az anyag. Na én ott annyit csalok, hogy ugyanúgy kihúzom a mintát, viszont nem nyomom le, hanem a vagy ezt a gombos tűn az anyagot így följebb húzom. És így ezzel tudom irányítani, mert az egyik oldalon picit több az anyag, a másik oldalon picit kevesebb az anyag, és így mindegyik oldalon nagyjából ugyanennyi lesz az anyagunk. Jó, jön a kövi. Oké. Jó, és hogyha úgy érzitek a legvégén, hogy nem túl tökéletes a minta, az egyik oldalon túlságosan ott van, a másikon pedig nem, akkor még mindig lehet rajta variálni, és kicsit változtatni, ugyanis a száradási időnk, az körülbelül egy ilyen 24 óra, vagy ugye hát ha a radiátorra tesszük, akkor kicsit kevesebb, de addig nyugodtan nyomogatjátok, forgatjátok, lehet változtatni a formán, hogy tökéletes legyen. Persze szerintem tökéletes sajnos nem lesz, amiatt, hogy ez nem egy sablonra készült. Akinek persze sikerül sablonra, arra lehet akár tökéletes formát alakítani. Hát sajnos nekem ez most így sikeredett, de úgy gondolom, hogy így is nagyon szép, nekem nagyon-nagyon tetszik. És hogyha kiszárad, akkor jövök vissza, és megmutatom, milyen lett a végeredmény. Eddig azt gondolom, hogy nem olyan rossz, elég szépséges. Kicsit nagy méretéhez képest, de hogyha ezt egy jóval kisebb horgolótűvel készítitek, akkor ez simán, meg mondjuk egy 1 mm-es fonál, 1 mm-es tűzön, 100-as vagy 10-esnek hívják, akkor utána még tökéletesebb lesz a minta. Na, én ezen már nem fogok változtatni, nekem ez így, nem mondom, hogy tökéletes, de inkább úgy mondom, hogy megfelelő, és ezt most én bedugom a radiátor közé, és körülbelül egy olyan jó fél óra múlva megszárad a minta, és akkor jövök vissza a végeredménnyel. Elkészült a kis harang, ilyen lett a végeredmény, leszettem a tartóról, úgy azt gondolom, aránylag egész jól lett ez a tartó, egész szépen felvette a formáját, a keménysége is tökéletesen megfelelő. Annyit csináltam még, hogy készítettem rá ide egy ilyen logót,
de ezt ugye nem is kötelező, attól függ ki, hogyan szeretné használni, vagy már rögtön az elején is lehet egy horgót rátenni, még mielőtt megy a keményítőbe. Ennyi lett volna ez a mai videó, remélem, hogy tetszett nektek, hogyha úgy gondolod, hogy igen, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és ha elkészítenéd, annak nagyon örülnék, hogyha megosztanád a csoportban, annak még inkább. Kíváncsi volnék másnak ez hogyan sikerül, hogy jön össze. És hogyha még szeretnél ilyen tartalmakat, akkor kérlek kövess be. Hogyha új vagy, akkor szeretném mondani, hogy van egy Facebook csoportunk, ahol rengeteg minden mintát és érdekességet osztunk meg egymással. Ez a Tanulj velem YouTube Kovács Barbara néven van fent a Facebookon. És köszönöm szépen még egyszer, hogy velem vagytok, és hogy csinálja, aki érdekel esetleg az advent kalendárium és részese, annak még inkább, de ugye nem csak ezek a tartalmak vannak fent, hanem nagyon-nagyon sokféle minden megtalálható az oldalon, hogyha a videó gombra kattintotok, akkor ott minden megtalálható. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, további szép napot kívánok nektek, sziasztok!